Hú, ezt jó lett volna először hirtelen átgondolni. Nem, ez így a jó. De kedves Betty és Norbi, én nem kívánok nektek mást, ha nagyon frappánsat kéne mondani, de semmi nem jut eszembe, úgyhogy csak sok boldogságot szeretnék, és legalább 13 gyereket. Na jó, maradjunk a realitások talaján, 3 gyereket nektek, legyen mind a 3 fiú, és legyenek olyan jók, mint Norbi volt. Köszönöm szépen! Norbert és Bettina. Mögöttem barátnőm Petra, és nem tudom, Attila. Mi 3-an szeretnénk nektek életetek hátralévő részében csodálatos és boldog életet kívánni. Legyen pontosan ugyanolyan emlékezetes életetek hátralévő részének minden napja, mint ez az este. Remélem, hogy egy nap, bár az a nap nem tudom, hogy mikor fog eljönni, de bízom benne, hogy majd, amikor eljön a mi életünknek is ez az egy csodálatosan szép napja, ti is itt lesztek majd, és remélem, ti is ugyanúgy ebbe a kamerába fogtok nézni, ahogyan most én teszem. Sziasztok! Én szeretnék nagyon röviden és tömören fogalmazni, én csak azt szeretném nektek mondani, hogy életetek hátralévő részében mindig úgy higgyetek egymásban, mint ahogy én hiszek a házasságban. Szeretlek titeket! Jó munkát kívánok neked! Üdvözöl a Hegedűs Kft. Vezetősége! Bettina drága és Norbi, nagyon sok boldogságot kívánok nektek az esküvőtök alkalmából. Szeressétek egymást, és ölellek benneteket, és puszilunk! Minimum annyit, mint mi. Így van, 28. Az este rohangyalom, ragyogom, szeretem a bort, nem akik benne már semmi sem. Életben azt kívánom nektek, nagyon szeressétek, tiszteljétek egymást, nézzétek mindig egymást, mit szeretne csinálni, hogyan szeretnék csinálni. A legfontosabb, szeressétek és tiszteljétek egymást. Sok hozzáfűzni valami nincs, éljetek boldogan, éljetek sokáig. Kedves Bettina és Norbi, örülünk, hogy itt lehetünk, nagyon sok boldogságot kívánunk nektek, és legyen nagyon-nagyon boldog az életetek. Vargáig vagyunk. Igen, valami jó kívánság. De én nem tudok beszélni. De beszélj. Jó kívánság? A fiataloknak. A fiatalok. De nem kívánok rosszat is, rád van bízva. Én nem készültem. Nem lehet, hogy visszajönni egy kör után? Nem lehet. Hát kívánunk neki 2 olyan fain gyereket, mint nekünk van. Ez így igaz. És kívánunk még jobbat. Sőt, olyan sok hosszú boldogságot. Olyan szép unokát, ami már nekünk van. És olyan hosszú boldogságot, amiben mi vagyunk. 36 éve vagyunk együtt, igen. 36 éve? 36 éve vagyunk együtt. És ha nem emlékeznél rá, Sanyika, október 23-án lesz 30 éve, hogy együtt vagyunk. Szerintem ott voltál. Köszönjük a lehetőséget. Az ifjú párnak nagyon-nagyon jó. Sok egészséget, boldogságot. Mit kívánjunk? Sok-sok türelmet. Sok-sok türelmet. Megértést. Jó gyerekeket. Még több türelmet. És még egy kis megértést. Ha a türelem elfogyott van, akkor megértést. Még egy kis türelmet, igen. Mit kívánjunk még? Sok boldogság. Igen, és sok-sok boldog évet együtt. Egészséget. Megértésben, türelemben. Igen. És gyerekeket. Fiút, lányt. Jó rosszakat. Ikreket. Ikreket. Igen. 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 Ennyi? Ennyi. Ennyi. Sok boldogságot és családállást kívánok. Oké. Ennyi? Minden napjuk olyan legyen, mint a mai. Oké. Bettina és Norbert. Szeretnék nektek nagyobb szerelmet kívánni, mint amilyen. Mint ahogy viseltjük egymást, Gáspár. Milyen kis mély, de a tiétek legyen mélyebb. Ennyire. Nagyon. Akkor már fáj. Köszönjük szépen számomra. Bettina és Norbert. Nagyon sok boldogságot szeretnék
a párnak, a mit üzensz? A jövőre nézve a párnak. Csak is a legjobbakat üzenem, és legyenek boldogok mindig, még hogyha nem is jó, akkor is. Sok boldogságot! Szeretést!